Szerencsés János. Készült a Grimm fivérek meséje nyomán. Magyar hangok. Nikász Dániel. Csuha Bori. Faragó András. Turi Bálint. Bári Attila. Bácskai János. Renát Zoltán. Csuha Lajos. Bordás János. A forgatókönyvet írta Dieter és Leoni Bongárc. Zene Peter B. Schmidt. Fényképezte Simon Schmeichel. Jó reggelt, Lisa. Jó reggelt. Jó reggelt, Karl. Jó reggelt, János. Rendezte Christian Tede. Uram. Á, János, de jó, hogy már itt vagy. Panasz érkezett a szállítmányunkra. Breckwood szerint az áru egy része romlott volt. Kéri vissza a pénzét. Mit is küldtünk? Sáfrány, borsot, fahéjat és vaníliát. Igen? Egészen pontosan. Húsvét előtti szerdán küldte el neki az árut. Amikor a kocsi elindult, havazni kezdett. Ott álltunk az ablaknál. És néztük a gyerekeket, ahogy megpróbálják elkapni a szálló hópihéket. Jó áru volt az uram. Kézárt, hogy ilyen gyorsan megromlott volna. Igen, valóban. De van, aki nem mond igazat, János. Ha elterjed ez a hazugság, lehet, hogy még több ügyfelet veszítek el. Közölje vele, hogy küldje vissza az árut, és mi majd megtérítjük az árát. De ha az áru hibátlan, nem fogadhatja el az ajánlatunkat, és hogy ne lepleződjön le, többé szóba sem hozza az egészet. Mi lenne vele nélküled? Mit akarsz az egyenruháddal és a táskáddal? Valami gond van, János? Nincs. Minden rendben. Csak az én időm itt lejárt. Hazamennék végre az anyámhoz. Kérem a béremet. Talán megbántott valaki, János? Nem. Nem. Nem érzed jól magad nálam? Öröm volt minden egyes itt töltött nap. Sikeres és boldog. Akkor miért akarsz elmenni? Volt egy álmom. A tengerről. Hívogattak a sirályok. És amikor felkeltem, tudtam. Itt éreztem, pontosan itt. Hogy lejárt az időm. Vár az anyám, és vár a tenger. Nem örülök, hogy elmész. És nem szívesen engedlek el, fiam. 7 évig szolgáltál engem. Hűséggel, becsülettel. De ha menni akarsz, szabad ember vagy. Nem. Ne dukát vagy tallér legyen a fizetséged. És nem is sejmet, sáfrányt vagy fahéjat kapsz tőlem, hanem neked adom. Neked adom. Tényleg nekem szánja?
Amilyen a munka volt, olyan legyen a bér is. De ez akkora, mint a fejem. És csillog, mint a nap. Tehát illik hozzád, kedves János. Oh. És ráadásul nehéz is. Indulj az utadra haza. Ég áldjon. Sok szerencsét. Köszönöm. Miért kell egyre messzebb menni, a szerencse rád talál? Könnyű így boldognak lenni, hogy az élet meg nem áll. Csírták már énekelnek, patak vize zúgva vár. Vándorok, mint útra kelnek, lelkem boldog újra már. A só menjen le, kátúra, azt kell kirakni utoljára. És most hozd a bort. Szedd a lába, gyerünk! Só Meyernek Buxtehudéba, és 5 végvászon Barnböcknek. Már csak a bor kell Bartnak. Még a Lauenburgi vásárra is viszünk bortot, jó pénzt kapunk érte. Vajon hol marad ez a fickó? Hé, naplopó, mi tart ennyi ideig? Apa, hiszen igyekszik. Egyébként is korán van még. Korán? Az idő pénz! Jó reggelt, szép hölgy! Csodaszép napunk van, igaz? Igen, valóban, csodaszép. Tökéletesen illik a tengerhez. A csodaszép tengerhez. A tengeren jól lehet kereskedni. Szörmével, gyapottal, vászonnal, borostyánnal. És fűszerekkel. Ezzel kereskedik a gazdám, vagyis a volt gazdám, akitől ma reggel jöttem el. Ő mindig azt mondta, János, a tenger egy csodás kereskedelmi útvonal. Erre én a halásznak meg olyan, mint a szántó a parasztnak. És mit szólt ehhez a gazdád? Nevetett. És azt mondta, hogy kinek a pap, kinek a papné. Okos ember a gazdád. Mármint a volt gazdám. Pont ilyen írótáblája van, mindent felír, hogy ne felejtsen el semmit. De amíg nála voltam, én emlékeztem helyette. Biztos nagy örömet telt benned. Nem is akart elengedni. De el kellett jönnem, a sirályok figyelmeztettek. Á, értem. A sirályok. Ez biztos valami tréfa, igaz? Nem. Nem tréfa. Óvatosan. Hoppá, mondom óvatosan. Még 3 kell. Még 3, igazad van, lányom. Szép jó reggelt, uram. Sok szerencsét az útra. Szép jó reggelt, Vándor. Neked is sok szerencsét. Gyere már. Jól van. Folytatom az utam, szép hölgy. Mi is volt azokkal a sirályokkal? Hívogattak. Álmomban. Északnak szállnak a sirályok. Északra húz a szívem. Ha mindketten együtt szállnak, hazarepülnek velem. Ez arany? A bérem. 7 év szolgálatért. Ó, akkor szerencsés és gazdag ember vagy. Szerencsés, pontosan. De azért elég nehéz ez a rög. És azt sem tudom, mihez kezdjek vele. De aranyért bármit megvehetsz. Sejmet, borostyánt, egy házat, egy hintót, egy szolgát. A lehetőség végtelen.
Majd meggondolom. Köszönöm, szép hölgy. Mi nehezett cipel? Aranyat. Aranyat? Ne tréfálj, kislányom. Aranyat. Szódus kertjeit, meglelem a boldogságnak örömteli perceit. Hopp, lovacskám, fuss gyorsabban, fuss! Lassabban, apa, ne ilyen gyorsan, nehogy kitörjön egy kerék. Amit cipel, úgy 20 cm átmérőjű lehet. Tehát legalább 40 kilós. Na látod, tehát nem arany. Nem lehet arany. Különben olyan gazdag lenne, mint az apád. Gazdagabb, mint az apád. Gazdagabb, mint bárki a városban. Szép dolog a lovaglás. Az ember úgy ül a lovon, akár a széken. Nem bukdácsol a köveken, és mégis jól halad előre. És lovon mindenki csodásan néz ki, mint akit skatujából húztak ki. És téged, Vándor, mi szél hozott erre? Mondd, mi a becses neved? A nevem János. Ó, János, milyen szép és mégis egyszerű név. Szóval, miért megy egy ilyen ember, mint te, Perpedes apostolorum? Ha, gyalog. Kénytelen vagyok. Haza kell cipelnem ezt a rögöt. Bár arany, de még a fejemet sem bírom megtartani. És a vállamat is nyomja. Megengeded? Hát hogyne. Ez arany. Ez valóban arany. Persze, mi más? De mintha keresztet cipelnék. Fáj a vállam, a térdem, és a derekam is. Megértelek, kedves barátom. Az arannyal kétség kívül az a gond, hogy nehéz. Nagyon is nehéz. Ezzel szemben maga boldog ember lehet. Egy ilyen szép lóval. Szágulthat vele, mint a szélvész. Így van. Egészen más az, mint cipekedni. Hé, tudod mit? Mi lenne, ha cserélnénk? Én neked adom a lovamat, te megad nekem a rögöt. És elszáll minden gondod. Nem. Vagyis igen. Igen, boldogan igen. De figyelmeztetem, nem lesz könnyű cipelnie. Ki ne akarna segíteni az embertársám, ha ekkora bajban van? Az örömöt kárpótol minden fáradtságért. Ez itt a kantárszár. És ha gyorsan akarsz haladni, csak csettints a nyelveddel és bíztasd, hogy hop-hop! Ez gyerekjáték. Pofon egyszerű. Ég veled, kedves János. Sok szerencsét! Ég áldjon, nemes úr!
reggelt. Szép jó reggelt! Már van egy lova. Pedig errefelé nincs piac. Az is lehet, hogy lopta valahol. Sajnos előfordul az ilyen. Nem. Ő nem tolvaj. Mindenki a maga hasznát keresi. Sosem tudhatjuk. Vezzük ki a dolgot, jó? Menjünk gyorsabban! Mit is mondott? Hop-hop! Hop-hop! Túl halk voltam, lovacska! Hop-hop! Ezt felejtettem el! Hop-hop! Igen! Hop! Igen! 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 Azért ne ilyen gyorsan! Hé, lovacska! Állj meg! Lovacska! Azt mondtam, állj! Segítség! Állj meg! Segítség! Állj meg! Lovacska! Azt mondtam, állj! Segítség! Állj! Ez a te lovad? Sajnos igen. Sajnos az én lovam. Sajnos? Miért sajnos? Megbokrosodott. Olyan, mintha maga az ördög lakozna benne. Pedig milyen szép ló. Vagy talán megveszett? Megveszett? Ugyan. Nekem már 5 tehenem pusztult abba bele. De a te lovad? Igen, egészséges. Élénk, a fogai erősek, szerencséd van. Szerencsém. A lovaglás egy rossz tréfa. Főleg, ha egy ilyen vadkancára ülünk fel, amelyik rúg és ledob, hogy az ember kitöri a nyakát. Tanulj meg lovagolni, akkor élvezni fogod. Nem, soha, soha többé nem ülök fel rá. Egy ilyen tehén viszont. Nagyszerű állat. Igen. Ha van egy tehenünk, kényelmesen ballakhatunk mögötte. Ráadásul minden nap tejet, sajtot és vajat ad. Egy tehén egy egész családot eltart. Egy családot? Te biztos szerencsés és elégedett ember vagy. Én? Szerencsés. Először nem ellett borja, aztán megellett és esett kint az eső, aztán forróság lett és kiszáradt a fű, végül hó fette be a legelőt. Hogy lennék szerencsés a tehénnel? Mert egy tehénnel szép lehet az élet. Sokkal szebb, mint egy lóval. Igen. Mit nem adnék, ha lenne egy ilyen szép tehenem? Ha esetleg szívességet tehetek vele, elcserélném veled a tehenet a lóért. Komolyan mondod? Mhm. Boldogan benne vagyok. Örömmel cserélek. Áll az alkú. Rendben. Sok szerencsét a tehénhez. Sok szerencsét a lóhoz. Ég veled, barátom. Ég veled, jó ember. Na, te majd meghozod a szerencsémet. Gyere. Jól van, lovacskám. Egyél és igyál, amennyit csak bírsz. Hogy jó erőben maradj. Már minden a helyén, apám. Nagyszerű kislányom.
Ha kedvező az ára, akkor veszek még sót a bányából, és sört a főzdében. Csak lassan, apám. Nagyon meleg. Badarság. A bűn kezdete a semmittevés. Na hát, egy tehén? Most egy tehene van. A változatosság rabja. Miért érdekel ez a vándor? Csutakod le a lovat. Igen, apám. Én meghozom az árut. Köszönöm a vásárlást. Jöjjön máskor is. Jól van. Megpihenünk itt. Hiszen tél van. Egyél egy kicsit. Ma már harmadszor, vándor. Szép hölgy. Ez a tiéd? Igen. Hát nem csoda szép. Az imént még egy lovon ültél, előtte pedig egy aranyrögöt cipeltél. Igen. Az arany a lóért, a ló a tehénért. Ezt nem hiszem el. Hisz ez lehetetlen. A bolondját járatod velem. Biztos eldugtad az aranyat. Ugyan már. Hisz a tehén mindent megad, ami az élethez kell. Ami az élethez kell? Mindent. Elég egy kis kenyér. És annyi talán mindig lesz. Bármikor ehetek hozzá sajtot és vajat. Ha megszomjazom, megfejem a tehenet és tejet iszom. Mi kell lennél több? De egy aranyrög sokkal többet ér, mint egy ló. És egy ló sokkal többet ér, mint egy tehén. Ki mondja ezt? Mindenki. Minden ember. Legyen paraszt, kereskedő vagy szolga. Ezt minden gyerek tudja. Rossz cserét csináltál. Nem. Jó cserét csináltam. Kinek ér többet az arany? Kinek ér többet egy ló? Mi hasznom abból, ha másnak többet ér? Engem tegyen boldoggá. Miért kéne kínlódnom, vesződnöm? Valamivel, ami gátol, zavar, akadályoz, érted már? Segítsetek felpakolni. Az élet egyszerű, szép hölgy. Csak nem szabad megnehezíteni. Elgondolkozom ezen. Mondd, mi a neved? János. Az enyém Elizabeth. Elizabeth, ünnepeljük meg együtt, hogy mi ketten újra találkoztunk. Gyere! Nem, nem lehet, vár az apám. Az üzlet sohasem pihen, igaz? Hát jó, talán majd máskor. Ég veled. Várj! Veled megyek. Nem kellenek már a készleteim. Útravalónak ott a tehenem. Bőg és legel és tejet ad. Fogadós nép, sört 3 krajcárért. Ennyi pénzem maradt. Ez csak egy pohárra elég. Akkor hozzon nekem egy fél pohárral. És Elizabethnek is egy fél pohárral. A tehenemre. Az összes tehérre. Vedd el feleségül a tehenedet. Jobb egy tehén feleségnek, mint egy ökör férjnek. Jól van. Indulhatunk tovább. Elizabeth! Elizabeth! Thank you.
csak vár rád valaki? A tengernél. A falumban? Igen. Az édesanyám. Az anyukád? Igen. Az jó. Az enyém már nem él. Nagyon sajnálom. 7 éve elküldött hazúról. Ideje, hogy viszont lássam végre. Elküldött hazúról? A nagy vihar után az apám nem tért vissza. A tengeren maradt. Halász volt. Szeretett halászni. És az anyukád nem akarta, hogy te is halász légy? Mert féltett ettől a sorstól? Még sosem láttam a tengert. Pedig a világ legszebb helye. Messzire ellátni. A víz felett, a hullámok. Hol világosak, hol sötétek. Kékek, szürkék, zöldek. A végtelen térben elláthatsz a horizontig. Aztán már csak az égbolt van, és a szél. És te vagy a legboldogabb ember a világon. Ez valóban csodás lehet. Talán egyszer meglátogatlak a tengernél. Téged és az anyukádat. Elizabeth, már mindenütt kerestelek. Apa, hadd mutassam be neked Jánost. Jó napot. Jó napot, János. Találkoztunk ma már, igaz? Gyere, mennünk el tovább. Én nagyon örültem, hogy beszélgethettünk, és a táncot is nagyon élveztem, igazán. Várj. Ajándék. Elizabeth, gyere már végre! Viszontlátásra. Csírták már énekelnek, patak víze zúgva vár. Vándorok mind útra kelnek, lelkem boldog újra már. Ezen könnyen segíthetünk. Megfejem a tehenemet, és friss tejet iszom. Gyere!
Sapka még nincs tele. Bim-bum-bala, teljen meg a sapka. Hé, szomjas vagyok! Bim-bum-bele, a sapka még nincs tele. Szomjas vagyok, ezért fejlek meg, érted? Akár érted, akár nem, folytatom a fejést. Csiklandoz! Megint elkóboroltál. Veled meg mi történt, jó ember? Tessék, igyál. Igen. Igyál, csak ettől majd felfrissülsz. Talán rablók támadtak meg? Rablók? Dehogy. A tehén tette. Ez a tehén személyes. Amikor meg akartam fejni, csúnyán megrugott. A tehén? Megrugott téged a tehén? Nem akar tejet adni. Jól. Igen. Nyilván ez már egy nagyon vén állat. Csak szántani lehet vele. Vagy le kell vágni. Ki gondolta volna? De én nem vagyok oda a tehén húsért. Nekem nem elég omlós. Jól van. De egy ilyen disznónak egész más az íze. Készülhet belőle kolbász, füstölt hús sonka, disznósajt húrka, vagy kocsonya. Igen. De egy marhagulyás. Az is mennyei. Lassan rogyogtatva. Répával. Zellerrel. Persze, ha neked ízlik, rendben. De mi mindent ki lehet hozni egy malacból? Hasalja, édeskömínnyel, lapocka káposztával, sertéskaraj, grillezett tarja, sült kolbászka. Jól mondod, Vándor. Értem már, hogy mit akarsz. A te kedvedért. Cserélhetünk. Megkapod a malacot a tehénért cserébe. És a taligát is ráadásként. Akkor áll az alkú. Áll az alkú. Isten fizesse meg a kedvességedet. Na gyere. Sok szerencsét. Már megint malacom volt, mi? Az élet valójában nagyon egyszerű. Egy egyszerű léleknek tán az, de ha el akarsz érni valamit, egyáltalán nem egyszerű. Kitartóan küzdened kell, nincs más megoldás. Te voltál már a tengernél? A tengernél? Ezt most miért kérded? Mi nem kereskedünk a tengernél. Juhé! Juhé! Háromszor is juhé! Csodásan alakul minden. Hogyha történik valami bosszantó, szinte azonnal jóvá teszi valaki.
látva hát e szép világnak virágzó dús kertjeit, meglelem a boldogságnak örömteli perceit. Ne aggódj, Marac! Minden a legnagyobb rendben! Látod, Malacka? Tényleg minden rendben. Hé, Vándor! Várj! Társulhatnék hozzád egy kis beszélgetésre? Igen, persze. Ez elfogadhatatlan szégyen és gyalázat. Ki akarod használni a szorult helyzetemet? De nem vagyok szorult helyzetben, és főleg nem vagyok rád utalva. Tíz tallér. Hát alig fél éve, hogy megcsináltattam egy kereket. És csak 5 tallért fizettem. 5-öt, a felét. Felmentek az árak. Ha drágának találja, tűnjön el. Keresen egy másik bognárt, aki megjavítja. Azt hiszem, ön a mi emberünk. Az apám önnel akar dolgoztatni, és senki mással. És én nagyon örülnék neki, ha ön és mi meg tudnánk állapodni. Hát, rajtam nem újjon a dolog. Akkor talán beszéljük meg. Természetesen az üzlet alkuképes lehet. Aprócska engedmények. Remélem érti? 3 tallér! 3 tallér, kislányom! Az ereidben kereskedővér csörgedez. Büszke vagyok rád, nagy. 3 tallér miatt? 3 tallér miatt. Ebből a 3 tallérból veszek valamit, eladom, és haszonra teszek szert. 5 tallérra, 6 tallérra, és ebből a 6 tallérból... Hidd el, értem, apa. Nem olyan nehéz ezt megérteni. Nem csak megértetted, lányom. Ez a véredben van, a kereskedő szenvedélye, aki sosem hagy ki egy üzletet sem. És ez a bizonyíték. Igen, tőle tanultam a szakmát. De most... megyek és sétálok egyet. Nincs itt semmiféle érdekesség. Van időnk bőven, és kedvem támad hozzá. Aztán ne maradj el sokáig. Szép ez a kis malac. Fiatal, egészséges, rózsás. Szerencsés vagy. Ilyennek kell lennie. Sok szerencse ért az utamon. Elcserélhettem a tehenemet, és kaptam érte egy malacot. Igen, valóban mindig jó cserét csináltál. Igen. Mindig mellém állt a szerencse. Bár én is ezt mondhatnám. De engem a bal szerencse kísér. Az apám megütött és elkergetett. A feleségem megcsalt, a gyerekek még a nevemet sem tudják. Nincs házam, sem ágyam. És a szabad ég a fedél fölöttem. De ennek is megvan a maga szépsége. Szépsége? Nem maradt másom, csak ez a lila. Az egyetlen lény a földön, aki még szeret. És jó súlyban van. Emel csak meg, ha? Nehéz? Vagy talán könnyű, ha? Na, mit mondasz? Igen, biztos rettentő nehéz, de ezt így is látom. 8 héten át hízlaltam. Ketté áll a füle annak, aki majd eszik ebből a libasültből. Nem győzi majd a száját nyalogatni. Épp egy keresztelőre viszem. Igen, tényleg jó súlya van, elég nehéz. De az én malacom se kutya. Igen, valóban így van, de... hallgass ide! A disznóddal meggyűlhet a bajod. A faluban, amin átjöttem, épp most loptak el egyet a bíró portájáról. Attól tartok... igen, attól tartok, pont az van a tetaligádban. Ellopták volna? Én ezt nem értem. Bedöltél valami gazembernek. Elcserélted a tehenedet egy lopott állatra. Már mindenütt keresik, és szörnyű lenne, ha rajta kapnának vele. A legkevesebb, hogy bezárnak. Egy sötét lyukba. Egy sötét lyukba? Nem, azt már nem. Haza kell mennem. Szép délutánunk van. Levegő, nap, végtelen kék ég. Milyen rossz lehet egy sötét lyukban ülni?
Kérlek, segíts ki a bajból! Te itt jobban kiismered magad. Fogd a disznómat és add ide a libádat. Hát, elég kockázatos ez nekem. De nem venném a lelkemre, ha bajba kerülnél. Sok szerencsét! Vigyázz magadra! Rendben, köszönöm! Ez húzós volt. Jó napot! Mondd, te ki vagy? Hé, csatlakozzon hozzánk! A fiam születését ünnepeljük! Jöjjön! Ha alaposan belegondolok, megint csak nyertem a cserével. Előbb lesz egy finom sültem. Aztán a sok libazsírral hónapokig kenhetem majd a kenyeremet. És itt vannak még a tollak is. A szép fehér tollak. Megtömöm velük a párnámat, és remekül fogok aludni rajta. Anyám nagyon boldog lesz. Már közeledünk. Érzem a tenger illatát. Tollót élezek, és hajtom a követ. Aztán, ha kész van, tovább megyek. Tollót élezek, és hajtom a követ. Aztán, ha készen van, tovább megyek. Látom, jó kedve van, hogy ilyen vidáman köszörül. Igen, ez a szakma aranyat ér. Ha egy tisztességes köszörűs belenyúl a zsebébe, mindig talál benne pénzt. Hát ezt a szép libát hol vette? Nem vettem. Cseréltem egy disznóért. A libát egy disznóért? És a disznót hol szerezte? Kaptam egy tehénért. Hát a tehenet? Azt meg egy lóért kaptam. Hát a lovat? Egy aranyrögért cserébe. Akkora volt, mint a fejem. És az aranyat? Az volt a bérem. 7 év szolgálatért. Mint látom, mindig jól feltalálta magát. Ha még azt is eléri, hogy pénz csörög a zsebében, amikor fel kell, megcsinálta a szerencséjét. Mit kell ehhez tennem? Árulja-e, jó ember? Igen, megvan. Legyen köszörűs, mint én. Mindig elégedett lesz, meglátja. A nap a kísérője. A hold a lámpása és a csillagok a pénzérmék, amelyek magára hullanak. A fény és a szerencse összetartozik. A gondok elkerülik majd. Ez csodásan hangzik. Igen, igen. Nem kell hozzá más, csak egy köszörűkő. És ha akarja, megtanítom a szakma minden csínyára, bínyára. Ez igazán nemes szívre val, de honnan szerezek köszörűkövet? Köszörűkövet? Az ifjú vándor köszörűkövet akar. Még az egész élet előtte áll, és nem tudja. Nekem van egy. Hová is tettem? Itt van! Kissé már elnyűjt. De nem kell mást adnia érte, csak a libát. Áll az alkú? Mégis hogy kérdezhet ilyet? Én leszek a legboldogabb a világon. Igen, igen. Hogyha van pénzem, ahányszor csak a zsebembe nyúlok, mi baj érhetne még? Így igaz, így igaz. És még itt van hozzá egy remekbe szabott kő, amivel jól lehet kalapálni, hogy egyenesre verje az öreg szögeket. Vigye el, és jól őrizze meg. Igen. Köszönöm. Én is. Thank you.
Ez olyan, mint az ecet. Elnézést, kisasszony. Úgy tűnik, megsavanyodott. Nyilván sokáig átnyitva. Nincs semmilyen más bora? Egyetlen üveggel sincs, nemhogy egy telehordóval. Ez a legfőbb gond. Én segíthetek magán. Miért kell egyre messzebb menni, ha szerencse rád talál? Könnyű így boldognak lenni, hogy az élet meg nem áll. Itt vagy végre. Apa, rosszul érzed magad? Nem. Minden rendben. Csak hirtelen megszédültem. És rosszul létfogott el. Elfáradtam kissé, de már jól vagyok. Mi tart ilyen sokáig? Tovább kell mennünk. Lehet, hogy jó, hogy eltört a kerekünk. Szerencsés véletlen. Szerencsés véletlen? Itt ülünk tétlenül, mert ez az ostoba nem dolgozik elég gyorsan. Ezen nincs mit szépíteni. Meg fogsz lepődni. Elizabeth! Most meg hová mész? Jó napot! Hát itt van! Hol szerezte? A déli szőlőskertekből. Vörös arany. Közel és távol nem találni ennél jobbat. És mennyibe kerül? Többet is vennék, ha enged az árából. 5 hordónyi van. 5 hordó? Az annyi, mint... 5x175 liter. Az összesen 875. Mondjuk 850. Ez lenne az első engedményem. Mennyi az ára 850 liternek? Egy hordóért általában 20 dukátot kérünk. Ha azt vesszük, hogy egy dukát 60 krajcár, egy tallér pedig 90 krajcár, akkor ez hordonként kicsit több, mint 13 tallér. Tehát összesen 65 tallér. Adok egy újabb kedvezményt. 90 dukát vagy 60 tallér. Újabb kedvezmény? Ön igen nagy vonal. Áll az autó. Küldje a szolgáit a bognárhoz, ott áll a bor. Az üzlet megkötve. Szolga! Látod? Eladtam mind az 5 hordót. Ez sokkal több, mint amennyit a piacon kaptunk volna érte. Tényleg az én lányom vagy. Lehet, hogy még ma eljutunk Buxtehudéba. Gyere! Ne, várj! Az apám. Isten hozta. Ünnepeljen velünk. Nagyon sajnálom, de szorít az idő. Üzleti úton vagyunk. Az angyalkát magam faragtam. Óvja meg a kisfiát, és hozzon szerencsét. Köszönöm. Kérem, kocincsanak velünk. Csak egy pohárral. Hát jó, rendben. Egészségedre. Még egyet. Tessék, igyanak. Egészségetekre! Add akarod, táncoljunk! Gyere, apa, táncoljunk! Gyere már, csak egy táncra! Thank you.
ha most nem kéne cipelnem ezt a szörnyű terhet. Ez jó volt. De most induljunk tovább. Elég sokáig feltartottak minket. Ha sietünk, még éjfél előtt Meyernél lehetünk. És ha nem sietünk? Ha egészen más csinálunk? A piacra szánt bort már eladtuk. Jó üzletet kötöttünk. Igen, ebben igazad van. De miért nem menjünk Buxtehudéba? Még sosem láttam a tengert. És még te sem jártál ott. Ez mindkettőnknek kimaradt. Tenger, tenger. Mi keresni valónk lenne ott? Miért emlegeted? Látni akarom, hogy valóban olyan szépe, mint ahogy hallottam. Olyan kéke és végtelen. Szép, kék, végtelen. Ez mind csak ő. Kérlek, apa, menjünk el oda. Legalább egyszer látnunk kell a tengert. Elmerültek. Végleg. Nincs már semmim. Semmim. Szabad vagyok. Szabad vagyok! Szabad vagyok! Szabad vagyok! Köszönöm, uram. Köszönöm, hogy ismét kegyes voltál hozzám. És megszabadítottál a kövektől anélkül, hogy vádolnom kellene önmagamat. Nincs nálam boldogabb az egész földkerekségen.
Valóban olyan szép, mint mondtad. Nézd csak, ott lakik az édesanyám. Az pedig az apám csónakja. Micsoda boldogság. Ezt nem lehet megvenni pénzért vagy aranyért. És tudod, hogy mi benne a legjobb? Hogy megoszthatom veled a boldogságot. Gyere! Vége. Magyar szöveg Messzéna Marian. Szerkesztő Vince Szabina. Hangmérnök Árvai Zoltán. Gyártásvezető Gémesi Krisztina. Szinkronrendező Árvai Kisvirág. A szinkront az MTVA megbízásából a Star Focus Kft. Készítette 2017-ben.